holly hanging across the door, neighbors singing tales of yore. It's so close, hardly can wait. Waking up on Christmas, children dreaming without a care. 'Tis the season most everywhere. So come home, there's no better place. Waking up on Christmas Day. Tinsel wrapped around the tree, snowflakes dancing in the street, presents tied up with a string for you and me. So grab your stocking above the fire, bells are rocking to the choir. No, nothing else is the same. Waking up on Christmas Day. Waking up on Christmas Day. Tinsel wrapped around. Sziasztok, Olimpia vagyok, és üdvözöllek titeket a csatornámon. A mai videóban arról az íróról lesz szó, aki 2025-ben a legnagyobb hatást tette rám, és megmutatom, hogy mely sci-fi köteteket olvastam tőle. Ez a videó már karácsonyi hangulatban telik, ezért is láthattátok az elején ezt a minimális kis karácsonyi dekorunkat, illetve meg fogom mutatni, hogy december 7-én vasárnap jártunk az Óbudai Adventi vásárban, és ez se véletlen van itt előttem, hiszen van mit bepótolni a bontogatásban. De le is rakom, hogy a könyvekre tudjunk koncentrálni. Ebben az évben részt vettem egy kihíváson a mai.hu-n, ahol 25 számomra új írónak a könyvét kellett elolvasnom, és közülük került ki az év felfedezetje Neil Shusterman, az amerikai író, akinek többek között a Kaszások trilógiát köszönhetjük. Tehát a sorozat ugye 3 részből áll. Az első a Kaszás, második a Viharszám, és a harmadik befejező kötet a Próféta. Ugyan még csak a sorozat első 2 részét olvastam, tehát a Próféta nem lesz benne az ajánlóba, de az első 2 rész után abszolút úgy érzem, hogy a befejező kötet is nagyon fog tetszeni, és nagyon várom már, hogy 2026-ban befejezhessem ezt a sorozatot. És csak azt sajnálom, hogy ez egy lezárt sorozat, tehát elméletileg nem fog jönni már folytatás hozzá. Az első részben, a Kaszásban egy olyan jövőbe kalauzol minket az író, ahol az emberiség már voltaképpen meghaladta önmagát, és legyőzte a halált. Nem tizedelik a népességet betegségek, járványok vagy éhínség, de még az öregedés sem. Az emberek megválaszthatják a születésnapjukon, hogy hány évesek akarnak lenni. A túlnépesedés ellen egy egészen egyedi megoldást találtak. Ezek lennének a kaszások, akik egy bizonyos kvóta alapján begyűjtik az embereket. A kaszásokat is kötik bizonyos szabályok, mint például a kvótával kapcsolatban. Az előírások szerint nem gyűjthetnek be se többet, se kevesebbet egy adott rasszból. Azokat a kaszásokat, akik nem tartják be az előírásokat, a konklávén elmarasztalják és megbüntetik őket. A történetben főként Freddy kaszást követhetjük, aki felfogad magához 2 inast, Citrát és Roánt, akik ekkor még voltaképpen tínédzserek, hiszen 16 évesek. Egyikük sem szeretne kaszás lenni, a hátuk közepére se kívánják az egészet, viszont ez sajnos mind nekik, mind pedig a családjaiknak egy nagyon nagy előny, hiszen az inasság idejére mentességet kapnak a begyűjtés alól. Ezért elfogadják nagy tiszteletű kaszás ajánlatát. Az inasságuk alatt számos harcművészetet és fegyvert ismernek meg, és Faraday kaszás a begyűjtés előtti gyűjtőmunkába is bevonja őket. Addig jól is megy minden, amíg sorra nem kerül a következő kaszás konklávé. Az összejövetelen Citra és Roánt megismerkedik a kaszások igen hosszú szertartásával, és arra is rájönnek, hogy nem minden kaszás olyan becsületes, mint a mentoruk. Sajnos az ő sorsuk is megpecsételődik, mert kimondják, hogy kették közül csak az egyikükből lehet kaszás, akinek az első feladata az lesz, hogy a másikat begyűjtse. Faraday kaszás próbálja megmenteni inasai életét, ezért végzetes döntésre szánja el magát. Ezek után Citra és Roánt útjai elválnak,
míg Citrát a nagy tiszteleti Curie-kaszás veszi a szárnyai alá, addig Rohan az erkölcsileg igencsak megkérdőjelezhető Godard-kaszáshoz kerül, aki ekkor még nem is sejti, hogy ez egy nagyon-nagyon rossz ötlet volt a részéről. Nagyon szerettem már a sorozat első részét, egy nagyon jó és izgalmas világalkotást kaptam, még nem is olvastam ehhez hasonlót, és lényegében felvetett egy olyan kérdés, hogy hogyan is lehet élni egy lényegében halhatatlan világban, ahol természetes úton nem tudják életüket veszteni az emberek, viszont lehetsz akár 20, 45, 90, 100, 200 éves, és bekopogtat a kaszás, hogy itt a vége. A fiatalok nem igazán tudják felmérni ezt a helyzetet, és az életük voltak éppen egy játék, és azzal szórakoznak, hogy úgynevezett locsantást végeznek, ami ugye a való világban ez egy végzetes dolog lenne, ők viszont egy újraélesztő központban találják magukat, és maximum csak a szüleiket tudják felidegesíteni, mert az első újraélesztés ugyan még ingyen van, de a többiért már fizetni kell. Nagyon szerettem, ahogy Sasserman felépítette a kaszások körét, a kaszások hierarchiáját, és azt is, hogy mennyire megosztóvá tette őket, és ez a megosztottság mennyire a politikát szimbolizálta. A második könyv a Viharszem címet kapta, és ez a folytatás több szempontból is különlegesre sikeredett. A kötet középpontjában a Viharszemet láthatjuk, akit úgy képzeljetek el, mint egy lényegében egy továbbfejlesztett felhő, mindent tud, mindent lát, és még ha szükséges, be is avatkozhat az eseményekbe. Egy fontos kitétel van, hogy a kaszások dolgában nem ütheti bele a virtuális orrát, és ez a sorozat második részében elég sok bonyodalmat fog okozni. Citrát és Rohant szintén különutakon láthatjuk, Citra már hivatalosan is kaszás, és nézetei nem aratnak osztatlan sikert a kaszások körében. Nagyon furcsa számukra, hogy a begyűjtésre kijelölt alanyokat előbb felkeresi, figyelmezteti őket, hogy ők lesznek a következők egy bizonyos időpontban, és még azt is megengedi nekik, hogy megválasztják a begyűjtés módját. Rohan egy igazi törvényen kívüli, akit a kaszások kitaszítottak a körükből, és fekete köpenyben járva felkeresi a korrupt kaszásokat, hogy figyelmeztesse őket. Új szereplők is feltűnnek ebben a második részben, mint például Grayson, akiről elmondható, hogy ő a kötet legnagyobb áldozata, hiszen szülők nélkül nő fel a Viharszem gondozásában, és utóbbi igencsak felhasználja ahhoz, hogy beleavatkozhasson a kaszások életébe. Rohanhez hasonlóan kitaszítottá válik, és látszólag minden segítség nélkül kell megoldani a problémáit. A második könyvben sem unatkozunk, van bőven fordulat, és ne felejtsük el az első rész szupergonoszát sem. Godard láttán a kaszások amúgy is instabil helyzetet tovább fokozódik, és sajnos egyre többen támogatják a csoportos halálosztót. Ezzel a támogatással a könyv végén mindent romba dönt. És ezzel Citra és Rohan helyzete hosszú időre kilátástalannak tűnik. Szerintem, hogyha még a skifi nem is annyira a szívetek csücske, vagy komfortzónán kívüli, akkor is hagyjatok ennek, legalább az első kötetnek egy esélyt, mert abszolút be fog szippantani. Zseniális az író szerintem. A második kötet fordulata, illetve az új szereplők is nagyon tetszettek. Az, hogy mennyi szálat mozgat, és hogy onnan is visszahoz szereplőket, ahonnan úgy gondolom már nem lehet, jó kis izgalmat tartogat. És akkor nem is szaporítanám tovább a szót, nézzük meg ezt az adventi kalendáriumot. On the front door, it's my favorite time of year. Pull a wreath out of cardboard, it says everyone is welcome here. Grandma's frosting the cookies, she waves at neighbors as they pass.
She laughs as I sing jingle bells out of a marshmallow mustache. My little daughter came running up and sat on my knee. She said, Dad, I got a question for you. I said, what's on your mind? She said, I am not sure if Christmas dreams come true. Thought about it for a minute, turned up Tony Bennett, said, love, I think I know that they do. She was asking me how, as I twirled her around, I said, Christmas brought me you.